Mikor mondtam azt, hogy pró vagyok? Amikor mondtad? Most mondtad. Igen, most kimondtad. Hogy pró vagy. Mikor mondtam, hogy pró vagyok? Most! Ebben a pillanatban, hogy pró vagy. Na jó, ez az egyik kedvenc pályám. Az előbb is ezt megnyertem. Hát csak Ugyan- azért, nem nyerted meg soha, én mindig spectated. Ott van a kedvenc izé! Igen, meg 2 villámos egyszerre ki. Ott van a kedvenc kinem a Ja, stúdióból! nem a Meg kiespézem őt. nem volt szerencséd a pajzsban, mert neked te mindig azért, mert szerencsés vagy. Nem a pajzs, az nem szerencse. Én nekem mindig akkor szerencsés a pajzs. Mi az a gyerek, az eltűnt. Az a gyerek csak Mondom, úgy hogy random kiesett, eltűnt. kieszel Ott volt és erre eltűnt. De miért vagy egy trollal? Én? Mert én egy troll Poli, vagyok. leölel! Mert én egy troll vagyok. Hallod, mert megint Pali vagyok. Az tényleg megölel téged a Pali, szóval te Nem vagy egy szárnyasért, hogy leölel. Jó, kiespézem a gyereket. Azt a fekete ízés gyereket. Én mondom akkor, te vagy a csaj a Palinak, mert megölel. Most csak azért vagy életben, mert engem folyton nem. Csak azért? Igen. Különben kiespésztelek volna. Mi az, hogy... Te is el tudod magadat vízni, Lóri. Ez csak a farkas, ez megnyugtató. Oh! Oh my god. Buggal nyertem. De most meg vesztettem. Na jó, és nem várom meg. Már tudom miért. Majd? Mi ez a nap? What? Most!